Sziasztok, kingek! Most egy több szempontból is rendhagyó videóval készültem. Ez nem csupán egy játékbeszámoló lesz, hanem ki akarok térni két olyan dologra is, ami úgy gondolom, hogy sokakat érdekel. Jaja. Peti, fölfejlődök fedezel? Ez a játék két szempontból is egyedi volt. Az egyik, hogy a frissen felavatott Ercsi Airsoft pályán jártunk, amelyről eddig csak egyetlen egy videót láttam. A másik pedig, hogy a játékon kipróbáltam a sokat kritizált Endel Essential széria egyik triviálisan olcsón árusított darabját. Kezdjünk egy kis háttérrel. Ez egy raj-raj elleni játék volt, zsoldos brigádokat alakítottunk, akik Pripyatban kerestek egy tudóst. Különféle cuccokat kellett gyűjtenünk, amelyek elvezettek hozzá. Ezek a cuccok többnyire papírok voltak, amelyek instrukciókat és egy kódrészleteit tartalmazták. A 6-os épületben is van egy jel. Na most, ezek a papírkák a pályán igencsak szép számban megtalálható, egymáshoz közel lévő épületek különböző emeletein, pincéimen voltak elrejtve. Figyeljetek, mert elvileg biztosan lesz itt objektív. Ha jól számoltam, a pályán összesen 21 épület van, ezek pedig igencsak változatosak. Ez egy régi honvédségi terület, de vannak a szárnyákon kívül egy régi menzacsarnok, tisztikörlet, garázsok, műszaképületek, egy szó mint 100, igencsak nagy a változatosság. De ez a menzaépület volt a kedvencem, ment is itt pár elég brutál harc a főcsarnok ellenőrzéséért. Talán egy ember van még itt az oszlopoknál oldalt jobbra. Az épületek amúgy igencsak sűrűn tömörülnek egymáshoz. A legtöbb közt ilyen maximum 20-30 méter távolság van. Szóval, ha ide jössz játszani, azt javaslom, hogy ne sniperrel vagy DMR-rel készülj, mert egyszerűen nincs értelme. Az arcvédődet viszont ne hagyd otthon. Na most, ami egy ilyen pályával kapcsolatosan kihívás, az, hogy nehéz egy olyan játékot szervezni, ami tényleg minden szempontból egy 10/10-es esemény. A két harcoló oldalal játszott, tradicionális félszímmel egy ilyen pályán általában az a baj, hogy csak az első fél óra izgalmas, amíg kiderül, hogy melyik oldal melyik épületeket fogja a játék végéig kempelni. Hol? Szép, szép. Meghalt? Szerintem alapvetően nagyon jó ötlet volt a raj-raj elleni felállás. Mosquito egyébként ebben a játékstílusban kifejezetten profi, mondhatni ez a specialitása. A mostani játékon egyetlen komoly nehézség volt, nagyon sokan voltunk, és állandó visszaálló hiány folyamatosan egymás hátába élettek a rajok. Oké, szép. Gyerünk, gyerünk. Jó, bocs. Oké, meghaltak, oké. Tűztudat, van még. Gyerünk beatolni. Oké. Figyelj! Lépcsőforduló! Sajnos sokszor kerültünk két tűz közé a fontosabb épületek közt. Rendszeresen beszoroltunk az épületet kempelő A-raj és a mögöttünk ostromot indító B-raj közé. Megvolt. Kicsit agyalva a dolgokon, nekem annyi jutott eszembe, hogy talán egy ilyen 4 frakciós területhódítós történet működne a legjobban ezen a pályán. De ez csak egy ötlet, mivel ez egy fiatal pálya, biztos vagyok benne, hogy a szervezők sokat gondolkodnak még azon, hogy lehetne itt a legjobban játszani. Oké. A nehézségek ellenére egyébként tudtunk valamennyit haladni a feladatokkal, még ha a végére nem is feltétlen találtuk meg a tudóst. Oké, füzet. Azt is bírom ezekben a játékokban, hogy nem csak lövöldözéssel lehet előre jutni. Nyilván ott van a fosztogatás is, mint eszköz, Mondjuk a kaját. Köszönjük, meg vagytok később, visszaálltak. de ugye lehet kereskedni is. Fiola, abban már van egy. Inkább kipipálom, hogy azért az egómat ne bántsa annyira. Illetve, ha van hozzá pofád, ott van az Antrika. Na, akkor azon nem fogunk tudni üzletelni. I betű. Köszönjük szépen, sajnos nekünk csak a téma. De szép volt.
azonnal előjük, ha látjuk. Mert egy szemétláda vagyok. Nekünk így játék végére annyi jött ki, hogy csőti, de hogy pontosan kinek köszöntünk, azt sajnos sose tudtuk meg. Objektívek. A játékot egy frissen beszerzett Endel AKMS-szel játszottam végig a legújabb Essentials szériából. Sokat hallottam arról, hogy az Essentials széria már nem olyan jó, mint a korábbi Endel generációk, ezért kárülgettem, mint macska a forrókását. De a mostani Black Friday akcióban annyira olcsón dobálták, hogy egyszerűen erre már nem tudtam nem mondani. Egyetlen egy játék alapján azt tudom mondani, hogy nagyon kellemesen csalódtam. Köszi! Köszi! A test igazán masszív és jól összerakott, a pisztoly markolatot kivéve gyakorlatilag tényleg szinte teljesen olyan, mint egy valódi fegyver. Szerintem a belseje is teljesen korrekt. Hallottam, hogy van, akinek dupláz, hogy lassú az elsütő reakcióideje, gyenge a hopábbaj, van a tűzváltóval. Szerencsére nekem nem voltak vele ilyen bajaim. Dobozból kivéve 32-es BLF BB-vel 55 méter kényelmesen meg volt vele. Egyetlen gondom az volt, hogy ha nem figyeltem és túlságosan lehúztam a tűzváltókart, a fegyver nem lőtt, de ez is inkább user error volt, nem pedig a replika hibája. Ott van, jön fel, figyelj! Megvolt. Pótom 186 euróért, konkrétan egy belépő szintű próbáljuk meg. cimák áráért, különösen jó vétel volt ez az Endel Essentials AKMS. Most éppen 340 euróért van fenn Gunfire-ön, de ilyen 1-2 havonta szoktam látni leárazva, azt javaslom, hogy ha érdekel a széria, szerintem mindenképpen várnak, hogy akciós legyen. Szerintem van még. Nem, meghaltak. Oké. Tetszett ez a videó? Dobj egy lájkot és iratkozz fel a csatornánkra. Nemrég elindult a Facebook oldalunk és kövess minket ott is plusz fotókért, kulisszák mögötti extra tartalomért és fantasztikus shitpostokért. Papír.